Hello, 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 gamertársak! Remélem mindenkinek nagyon szép reggel napja és estéje van. Szevasztok, srácok, mi újság? Kicsit most más lehet a hang, mint eddig volt. Így fogalmazok, hogy más, remélem jobb valamivel. A cél az volt, hogy javítsunk rajta egy pöppet, és minőségben feljebb lépjünk egy aprócskát. Hagyjatok békén. Na, bocsánat. Hát aztán meglátjuk. Mert itt van egy új kompresszor is, ami nem tudom, hogy fog kinézni majd in-game, de meglátjuk. Na, remélem mindenkinek jól telik a napja. Stanley Parable Ultra Deluxe. Nem 2, hanem Ultra Deluxe. Ez nagyon fontos, mert elvileg én úgy hallottam, hogy erről is lesz szó a játékban, és ez lényeges lesz, hogy miért hívják Ultra Deluxe-nak, vagy hogy nem Stanley Parable 2 a neve a játéknak. Ugyanis ez egy, hát mondhatni folytatás, vagy remake, nem tudom melyik. Szuper, szuper. Mindig esik a hó. Hát, ez ilyen. Most itt is esik a hó egyébként, vagyis legalábbis esett, amikor jöttem hazafele. Úgyhogy meg az előző napokban is már elkezdett itt esni a hó, úgyhogy hát fehér január vége, meg február eleje, elvileg, majd meglátjuk, de jól vagyok, köszönöm szépen. Meg vagyok. Szóval ez a Stanley Parable Ultra Deluxe, ez egy ilyen remake a 2013-as Stanley Parable nevezetű játéknak, aki esetleg nem ismerné. És hát ez a játék arról volt híres, és arról híres, hogy megmozgatja az agyadat. Nem olyan puzzle-ös, kitalálós szinten, hanem kicsit ilyen filozófikus a játék. És arról híres még, hogy annyira interaktív, hogy konkrétan minden percben, ha figyelsz, akkor rájössz, hogy úgy töri meg szanaszéjjel töri a negyedik falat, ahogy hívják, ugye, fourth wall, a játékos és a játék között, a narrátor, hogy összeszarod magad, tehát zseniális. Nem mertem elindítani sem egyébként, így stream előtt, hogy egyből benne legyünk, mert megmondom őszintén, elindítottam egyszer, hogy megnézzem, hogy nem crashel ki, hogy működik-e. Működött, de már akkor hozzám szólt a játék, hogy annyira örül, hogy, mert az elején megkér, hogy állíts be az időt. Hogy mennyi az idő. Óra szerint. És beállítottam, és azt mondta, hogy hát nagyon örül, hogy komolyan vettem, és tényleg beállítottam a pontos időt, mert csak át is futhatnék rajta. Sokan azt csinálják, és leszarhatom. Úgyhogy megajándékoz, azt mondta. Én nem tudom, mi van. A lényeg az, hogy ezt nem lehet elmagyarázni, hogy ez a játék miről szól és milyen élményt kapsz vele, ezt át kell élni, meg kell nézni, játszani kell. Úgyhogy ezt fogjuk tenni. Mert szavakban nem lehet önteni. Aztán meglátjuk, hogy mi jön ki belőle, mert csak kérlek, indulj el, és ne crash-elj ki. Develop by cross. Átváltok itt in-game nézetre, egy pillanat. Na, most megint megkérdezi, vagy megint megkér rá. Jobb oldalon leszek, az szerintem jó. Remélem. Kérlek, ismert fel a játékot, köszönöm. Nagyon jó. Most itt a hang nem tudom, hogy jó lesz-e. Majd meglátjuk. Please enter current time. Easy-n hangzik. Reméljük az is lesz. Én beállítom. Várjál. PM van.
1,50. Érted? Ő már 51. Nem mindegy. Beállítottuk. 1,51. Your favorite time of day. Mondhatni. Or could you simply not resist giving the correct time again? Hogy megint nem bírtam magammal, és a helyes időt adtam meg. Tudja a játék, hogy mennyire élvezzük beállítani a helyes időt. Most már kíváncsi, hogy mennyire pontos az 1,51. Használjuk egy új slidert, hogy kitaláljuk. Mennyire pontos az 1,51? Még mindig 1,51 van, úgyhogy nagyon pontos. Az 1,50, mert még nem váltott 52-re az idő. You know? Can I just say regardless of accuracy of the clock, I'm having a great time adjusting these settings. Én is jól érzem magam itt a beállítások menüpontban. Még nem csináltunk semmit, de jól érzem magam. I feel like I'm learning more about you and how you like things to be set. Ismer meg a játék minket. Szeret adatokat gyűjteni. I wish we had more sliders, but we've gone through all sliders I have. Elfogytak a sliderek, nem tudunk több mindent állítani. Perhaps I can invent some new sliders to gather new data on you. Majd feltalál új slidereket. Nem lehet nehéz. Néhány újat így van, hogy földob nekünk. Készen állnak majd az új sliderek a következő alkalom, amikor elindítjuk a játékot. És ez így van. Tehát a játék evolválódik konkrétan minden egyes alkalom, amikor játszasz vele, amikor elindítod, és mindig újat ad. Én nem tudom, hogy végtelen, én nem tudom, hogy mennyire végtelen ez, tehát hogy mennyi újraindítást tudsz csinálni úgy, hogy új dolgokat kapsz, de hát néztem róla videót, és nem jutottak el a végéig azok, akiket néztem. Szóval elég sok ebben a játékban a content. Meglátjuk, hogy meddig fogunk így eljutni, mi, meg hogy mennyit tudunk így streamben úgy, hogy még érdekes legyen kivesézni. Na most az audio szerintem amúgy nem baj, hogy nem akarom, hogy túl hangos legyen, de az se, hogy ne hallatszódjon rendesen, úgyhogy jó lesz. Szerintem így jó lesz amúgy. Oké. És akkor első indítás, srácok. Nem csináltunk még semmit. Stanley Parable Ultra Deluxe. Nézzük. Várjatok, azt akarom megnézni. Nincs izé? Nincs. Nem lehet állítani. Nem lehet állítani. Esetlegesen magyar feliratot akartam nézni, hogy van-e azoknak, akik nem nagyon tudnak angolul, de nincs sajnos. Mindegy. Csak élvezhető lesz így is. A narrátor mindenképpen marad eredeti nyelvű, mert hallani akarom a performance-t. Klik. This is the story of a man named Stanley. Stanley. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. 427-es alkalmazott. Number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. Nagyon egyszerű munka. This is what employee 427 did every day, Minden nap. every month of every year. Csak nyomogatja a And gombokat. although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. Erre hát kitalálva Stanley. Was happy. És Stanley boldog volt. And then one day, something very peculiar happened. Ajaj. Something that would forever change Stanley. Ajaj. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. Ajaj. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Üres volt az egész Never in all hely. his years at the company had this happened. Nagyon This furcsa. complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. Ajajaj. As he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk
and stepped out of his office. Igen, és most már mi irányítjuk a játékot. Oké, tehát az egérérzékenységet beállítjuk, ez szerintem így jó lesz amúgy. Na, hát ez ő a narrátor, ő narrálja az egész játékot, ez a lényeg. Igazából most fogok pofázni, és utána már nem nagyon sokat. Meglátjuk, hogy mennyire fogjuk követni, váltani fogunk szerintem. Úgyse egyszer megyünk ugye végig, mert rövid egy végigjátszás. Követni is fogjuk, meg nem is. Meglátjuk, hogy mennyire. Szóval ő narrálja a játékot, így az egész játékot. Hogy mit csinál Stanley. Mi vagyunk Stanley. Tehát eltűntek az emberek az irodából, nincs munka, és ez nagyon furcsa Stanleynek. És így megyünk. Kiléptünk az irodából. Ez az első, ez a premisz. Így. Mindenki eltűnt. Mit jelenthet ez? A meeting roomba mentünk. Senkit nem találtunk itt. Senkinek egy nyoma, szála, haja. Itt van egy fénymásoló. Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way. Oké, nyomogattam a bal klikket a fénymásolóra, és azt mondta, hogy mindent összefogdosunk, de ez nem viszi előre a sztorit. Igaza van a narrátornak, nem? Csak kíváncsi voltam, hogy mond-e valamit, és mond. Na várjál. Menjünk akkor tovább. Fogadjunk most szót egy elsőre, egyelőre. Mondjuk azt, vagy csináljuk azt, amit mond. Mi van, nyomkodok még? Hoppá. Kinyomtam. Azt is. Jó, nem akarok itt. Ajtó. Oké. Menjünk tovább. A meeting roomba megyünk, ugye? Azt mondja, hogy a meeting roomba menjünk. Ez nem a meeting room. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Igen, a narrátor tehát múlt időben beszél, mintha már megtörtént volna, de a játék folyamatosan döntések elé fog állítani, hogy azt csináljuk, amit mond a narrátor, vagy szembe megyünk azzal, amit mesél, a jelenlegi sztorival. Bal oldalra mondta, ugye? Szerintem első végigjátszást csináljuk úgy, hogy szót fogadunk. Azt fogjuk csinálni, amit mond a narrátor. És akkor meglátjuk, hogy úgy milyen. És ne aggódjatok, lesz olyan is, hogy ellen megyünk neki. Nem volt itt senki. Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Megyünk a főnök irodájába. Itt ilyen diák mennek, de maguktól amúgy. Using slides. Synergize. Bocsánat, hogy itt tökölök, felfedezek amúgy. Everyone is unique. You, most of all. Legfőképp mi vagyunk. Egyediek. Number of slides on this slide. Slides, charts. Charts and slides. Mi a fasz? Rated with charts on the same slide depict the same information. Okay. Rate of increase in graphs per slide. Please no more charts, please, I'm begging. Stop. Na jó. Ez a játék annyira a saját maga iróniája, hogy imádom. Annyira imádom. Itt ilyen mennek itt a veszekedések. Broom closet. Ez kinyílt. Az eddigi ajtók nem nyíltak ki. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. Nem volt itt semmi, és ezért visszafordultunk. És ha nem, akkor magamra is csukom az ajtót. There was nothing here. No choice to make, no path to follow, just an empty broom closet. No reason to still be here. Oké. Én elhiszem ezt neked. Csak figyelmen kívül hagyom.
És It was összetapogatok baffling that mindent. Stanley was still just sitting in the broom closet. He wasn't even doing anything. At least if there was something to interact with, he'd be justified in some way. As it is, he's literally just standing there doing sweet FA. Doing sweet FA. Összetapogatom a dolgokat. Miről beszélsz? Az valami, nem? Are you really still in the broom closet? Standing around doing nothing? Why? Please offer me some explanation here. I'm genuinely confused. Meg van zavarodva szegény, nem tudja miért vagyunk még mindig itt. Nincs itt semmi. You do realize there's no choice or anything in here, right? If I'd said Stanley walked past the broom closet, at least you would have had a reason for exploring it to find out. But it didn't even occur to me because literally this closet is of absolutely no significance to the story whatsoever. I never would have thought to mention it. Jó van. Jó van, hagyjuk. Ne szórakozzunk vele. Mennyire hangos a játék? Na, úgy akartam kérdezni, hogy elég hangos? Mert itt a gráfok alapján egy picit lehet, hogy halk. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Fölmentünk a boss irodájába. Ami legfölül van. Nagyon jó. Elég hangos, jó. Executive bathroom. Budi. To be rich, is it a crime? To commit crimes, isn't it rich? What a life it would be to have to pick just one. Oh. Micsoda magas röptű gondolatok. Budi. Extreme bathrooms. Oké. Nincs itt semmi, menjünk tovább. Itt lesz a főnök irodája? Nyomkodok. Mondj valamit, kérlek. Amúgy tetszik a hangja a narrátornak. Olyan kis... Ha már nem szerezték meg Morgan Freeman-t, akkor én elfogadom őt, mint narrátor. Staring into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this. What dark secret was being held from him? Senki sehol, What he could senki. not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. Terrible And truth. so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. 2845. Stanley ezt nem tudhatja, de a narrátor most mondta el nekünk. Mi van, ha rosszat ütök be? 2845 volt, ugye? 23 69. Stanley just sat around twiddling his thumbs. Trying to input anything on the device was useless, since he could never possibly know that the combination was 2845. 34 12. 2845. Jó, most már pofánkban dobja csak simán a számot, hogy írjuk már be. 2, 8, 4, 5. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Random. Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Amazing. He stepped into the newly opened passageway. Azt mondja, sheer luck. Tiszta szerencse volt, nem tudtam mi a kód, honnan tudtam volna, nem mondta el senki. Már most nem fogadok szót. Nem bírok magammal. Oké. Kezd átmenni a játék ilyen... Halló? Jajaj. Ezt nem tudtam, hogy levisz. Nem, eleve nem tudtam, hogy ez egy lift. De oké. Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. Oké. Jaj. Kezdünk magunkhoz térni, vagy hogy mondjam?
Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Mind Control Facility. Erre van az escape. Erre meg a Mind Control Facility, ami nagyon jól hangzik. Mind Control. A flight is on, call external immediately. Jó. Akkor azt mondta, hogy oda megyünk be, szóval... Jó, bemegyünk oda. The lights rose on an enormous room packed with television screens. Whoa. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Hát jó lenne rájönni, hogy mi folyik itt. Mind Control. Micsoda titkolózások vannak itt. Kicsit se fura. Amúgy ez a hely, ezt tudjátok, hogy néz ki? Mint a Matrixba. Nem tudom a magyar nevét, az Architectnek a kis roomja. Tudjátok, miről beszélek? Ahova bement Neo, és ott voltak azok a izék. Ahol megfigyelték meg minden. Now the monitors jumped to life, their Whoa. true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. Semmit nem jelent itt a szabadság. Nincs szabadság. Itt figyelik meg a itt dolgozókat. Ajajajajaj. És mi is köztük vagyunk. Csak része vagyunk a rendszernek. Ott vagyunk a 427-es, ugye? Azt hiszem. Jól emlékszem? This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Szörnyű. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? Full Matrix amúgy. Telibe. No. He refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never. It was unthinkable, wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? Ne, Stanley. Jön rá, hogy más irányítja az életét. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy or sad or content. Walking, eating, working. All of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. Az igen. Innen irányítják az embereket. Vágod? Az érzelmeiket, meg a tetteiket, meg mindent. És Stanley maga a fejébe vette, hogy ezt most elpusztítja ezt a helyet. Offline-ba rakja, vágod? Offline-ba rakom, én bárkit offline-ba rakok. Mi van itt lenn? Semmi? Fények. Hello? Jesus Christ. Mind controls. Idle. Waiting for input. Szóval elpusztítjuk ezt a helyet, hogy ne tudják irányítani az embereket. Zseniális terv. A kivitelezés nem tudom, hogy fog működni. And when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for. System power. Off. Hello? Blackness and a rising chill of uncertainty. Was it over?
He had won. He had defeated the machine. Ennyi. Unshackled himself from someone else's command. Easy. Freedom was mere moments away. And yet, even as the immense door slowly opened, GG. Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. Where had his co-workers gone? How had he been freed from the machine's grasp? What other mysteries did this strange building hold? But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him. For it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness. Perhaps his goal had not been to understand, but to let go. No longer would anyone tell him where to go, what to do, or how to feel. Whatever life he lives, it will be Gyönyörű. his. And that was all he needed to know. Saját életünket éljük. It was perhaps Nem irányít the only senki. thing worth knowing. Stanley stepped through the open door. Szabadság! Stanley felt the cool breeze upon his Micsoda. skin. Érted? Feeling of liberation, the immense possibility of the new path before him. This was exactly the way, right now, that things were meant to happen. And Stanley was happy. Gyönyörű. Ennyi, vége, kivittük a játékot, köszönöm szépen a figyelmet. The end is never the end is never the end is never the end. És visszakerültünk az irodába. Most ez egy ending volt? És azért kerültünk vissza, hogy újra kezdjük, és egy másik endinget csináljunk, vagy valami nem ment jól, úgy, ahogy kellett volna mennie. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Csak kérdezem. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Nem, jobbra megyünk. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Csak hogy így megcsodáljuk az employee lounge-ot, megyünk. Tudjuk, hogy nem erre van. Ah, yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking it all in. Nem működik a... Adj egy szódát, vagy valamit. Yes, really worth it being here in a room so utterly captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paintings. Really worth it. Hát megéri. Maradjál már. Amúgy hogy hívják a narrátort? Szeretném a nevén szólítani. At this point, Stanley's obsession with this room bordered on creepy and reflected poorly on his overall personality. It's possible that this is why everyone left. Az lehetséges, hogy ezért hagytak el, mert ilyen szörnyű természetem van. At last, he'd had enough of the amazing room and took the first open door on his left to get back to business. Nem megyünk balra, azt mondta, balra Stanley megyünk. was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Ez egy csoda, hogy nem lettünk kirúgva már évekkel ezelőtt. Olyan... Úgy annyira nem tudjuk követni a utasításokat. Kezdődik. Do not jump from the cargo lift while it is on motion, or will cause death. That penalty for jumping off the cargo lift $5000. De will cause death. Tehát meghalsz, de $5000 bírságot kapsz.
még hogyha meghalsz. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. Nem I vagyunk realize ellenségek. that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. Aha. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. What? Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Jó van. Let me prove it. Let me Bizonyítsd. prove that I'm on your side. Give me a Egy chance. oldalon állunk. Bizonyítsd. Danger. Danger everywhere. Szegényt félbeszakítottam, leugrottam a francba. És kiakadt. De rendesen kiakadt. Bár én úgy érzem, ez még nem a final form a kiakadásnak. Nem tetszett neki, hogy félbeszakítottuk. Akkor menjünk a danger fele. Bármi legyen is az. 2B1. Halló? 2B3. Warning, do not stand on this side of fence. Csak itt tudok állni, mert oda nem férek be. No buckets past this point. Nem lehet behozni vödröket. Vödör. Jó, nincs is vödröm. Now listen carefully, this is important. Nagyon fontos. Stanley walked through the red door. Stanley a piros ajtón ment be. Nem ment be a piros ajtón. Stanley a kék ajtón ment be. Aha, perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. A piros ajtón ment be. Nem? Még mindig a kék ajtón ment be. I still don't think we're communicating properly. Stanley walked through the red door. Red door. Már lassan ordibál velünk, nyugodjál meg. De amúgy a kék ajtó jöttem, mert itt a kék agy. Tudunk visszafele is menni? Most már nyilakkal jelzi, hogy arra menjek, de hogyha visszafele jövök. All right, fine, go ahead, Stanley. You want to know so badly what's out there? You want to find out what lies at the end of this road you've chosen? Well, don't let me stop you. Oké. Persze, hogy kíváncsi vagyok. Arra jövök, amerre mondtad, hogy ne jöjjek. You see? There's nothing here. Semmi I nincs haven't itt. even finished building this section of the map because you were never supposed to be here in the first place. Broken rooms, exposed developer textures. Is this what you had wanted? Még nem fejezte be ezt a mapot, azt Ruining mondja. the entire story I had written out specifically for you. Do you not think I put a lot of time into that? Because I did. And in the end it was all for nothing. Because this is what you wanted to see. Help me here, Stanley. Help elucidate these strange and unknowable desires of yours. Jó van már. What would have made this game better? What did you want to see? Vehicles? Skill trees? Work with me. You've given me absolutely nothing so far. Tell you what. Let me take a stab in the dark at a new design and you can give me some feedback. There we go. A third option. This already feels leaps ahead of where we were before. Go ahead, Stanley. Take it for a spin. Oké. Oké, szóval ez így szerintem egy olyan útra tévedtünk, ami fergeteges lehet egyébként a közeljövőben. Megkérdezte, hogy mivel szétcsesztük a sztoriát, és nem arra mentünk, amerre akartunk, vagy amerre ő akarta, és hogy ezt még nem fejezte be ezt a részét a mapnak, de hogy mit akartunk, tehát mit akarunk látni, ezt kérdezi. Skill tree-ket, meg autókat, meg ilyeneket. Tehát, hogy mit szeretnénk ebbe a játékba. És ezt tudom egyébként, mert ezt olvastam, hogy kifiguráz egy-két niche játékot. Ilyen office space, ceiling light. Ja, hogy ezek lesznek majd, csak még nincsenek befejezve a plafon, a mennyezeti lámpák. Csak ide lettek rakva textúrák, hogy majd megcsinálja. Tehát most egy kicsit ilyen developer fal részét nézzük a játéknak. Okay, I'm going to stop you there. Now, Igen? tell me about your experience with this new version.
Would you say that the game benefited from allowing you more choices? Feel free to be honest. I'm looking for some real critical feedback here. Oké, tehát hogy több lett a játék attól, hogy több opciót adott. Nem 2 ajtót, hanem 3. Rate your experience. Én azt mondom, hogy profitáltunk belőle, de annyira nagyon nem. 4-es. So we're getting somewhere. Clearly there's something here that speaks to you. If I can be honest here, I really don't have any idea where I'm going with this. This whole third door thing was just a stab in the dark. But I guess you're into it, so let's keep this party train rolling. Okay. Here, based on the data from your previous playthrough, I've compiled a new version. And to be perfectly candid, I think I've knocked it out of the park with this one. Let's take a look. Na, egy új fejlesztés. Mi ez itt? The Stanley Parable Worldwide Leaderboard. Leaderboard. Figyelj oda! Az igen. Worldwide, érted? Ezek vagyunk mi? 9328-as helyezésünk van. Mennyi időbe telik eljutnod a helyes ajtóig? És ha megint itt megyek be? Now, would you say that competitive leaderboard helped you feel motivated to keep walking through doors? Again, honest answers, please. Igen, engem motivál, hogy van leaderboard, és kompítelek. 5. I nearly forgot. I've got a prototype of a new game I've been working on, and now would be a lovely opportunity to give it some playtesting. Na, teszteljük. Mind taking a look at it, would you? Na. Perfect. Let me boot it up. Gyerünk, nyomjad. Teszteljük. In this game, the baby crawls left Yes. towards danger. You click the button to move him back to the right, and if he reaches the fire, you fail. It's a very meaningful game, all about the desperation and tedium of endlessly confronting the demands of family life. I think the art world will really take notice. But of course, the message of the game only becomes clear once you've been playing it for about 4 hours. So why don't you give it 4 hours of play to make sure it's effective? 4 órán Be keresztül. sure to keep notes on your experience. 4 órán keresztül. 4 órán keresztül kell nyomkodni, hogy ne halljon meg a baba. Már most idegesít ez a hang. Igen, nem fogadunk szót. Most meghal a baba szegény. Nem az én hibám. You heartless bastard. Te vagy a hátlan, ilyet összerakni. Because you hate babies or purely to spite me? Because if it's the latter, well, I don't know what to do. I'm completely out of ideas. I can't think of a single thing that might improve the experience for you. I'm not even going to try. I'm out. I'm out. I'm done. Mi az, hogy done? It's over. Thank you for playing. Your input was extremely valuable. Mi az, hogy done? Hey, since my game was so awful, why don't we play someone else's game? Just to ease the pain. Let's see. What do we have here? Játszunk mást, azt mondja. Yes. This seems like it'll work. Ha már Give it a leszóltuk, shot. azt mondja. The end is never the end is never the end. Mit játszunk? Aha! Fascinating. What do you think this game is about, Stanley? What's our backstory? What is our motivation? Well, it seems obvious to me that you are meant to play as a creepy man spying on innocent civilians below you from up high in your creep tower. Beszarok. For some sort of twisted erotic purpose. Yes, that must be it. Ez a Firewatch. Fascinating venture into the experience of total mental depravity. So far, I love everything about this game, Stan. And it seems there's even more. Come, let's venture outward and see what else is out there. Ez a Firewatch, srácok. Ez telibe a Firewatch című játék. Tehát ide baszta nekünk a narrátor a Firewatch nevű játékot, így iróniából, mert leszóltuk az ő játékát, a Stanley Parable-t, és azt mondta, akkor próbáljunk ki mást. Biztos jobb lesz. Ilyen passzív-agresszívben nyomja amúgy. Zseniális. Most Firewatch-ozni fogunk? Azt a játékot már végigvittem amúgy.
Oké, Paradise. Rendesen megcsinálták a Firewatch mapot. Flammable gas. Na várjatok egy pillanatot. Tehát én számítottam itt furaságokra, de ennyire nem. Oh no. No, it can't be. Mi van? Mi az, hogy can't be? Miről beszélsz? It is. It's an open world game. Good God, quickly block it off. Mi az, hogy block it off? Open world. Nem lehet open world. Call. You nearly wandered off into that thing. That big open, just wandering around, no right or wrong directions, no path to follow. You can just go in any... Oh, thank heavens we avoided it. Ez a lényeg. Woods now, Stanley. Okay, I'm going to get us out of here. Let's find another game. Preferably something with walls. Something with nice, big, insurmountable walls. Oké. Szóval nem jó az open world. Hey, I think this will be just... Mert irányítani akar mindenképpen. Most egy másik játékba megyünk át. The end is never the end. Oké. Wonderful. This is exactly what I had in mind. Rocket League-ezünk, srácok. A Stanley Parable-ben. That you could get lost here. Now this is game design. Mert itt nem tudunk elveszni. If you manage to get lost in this game, I will be phenomenally impressed. Le lenne nyugodva, ha itt el tudnánk veszni. Azt mondja. Okay, so what exactly do we do here? Let's see. Mit csinálunk? There are lots of cars here in the back, but obviously there's no racetrack. Okay, I'm seeing that there's a ball of some kind back here. Is this game sports ball? Stanley, I think it's sports ball. Ez a Rocket League, haver. We shall run the bases and do a touchdown together. Touchdown. Yes, I think surely we must. Okay, Stanley, here's the ball. Have fun. Oh. Boom. Labda. Odaadta a labdát. Futni nem lehet megugrani, csak de labda. Are you doing it? Are you winning? Is this fun? Yes. Is it better than my miserable little story that I worked so hard on? Stanley, I So. have a thought. And I realize I'm not a sportsologist, but tudunk if futni. one ball generates a certain amount of raw adrenal pleasure, then surely multiple balls Több labda. makes for an even more euphoric sports experience. Igen. I'm going to try it out. Give me. Here comes another ball. Give me. Give me another ball. Az bemegy, nem? Yes. Oh goodness, that really does feel amazing, doesn't it? Yes. Stanley, I'm like a child in a confectionery shop. I simply have to have more. I'm insatiable. Élvezi ő is. Balls. Még több labda! Úristen! Mennyi labda? Add ide a labdát. Mindet add ide. Ezt kiviszem a Rocket League-et a Stanley Parable-en belül, érted? Az összeset. Boom. Enjoying this, Stanley? Még jó, hogy élvezem. Fun. Is Labdák. this a real video game? Ez már... Sure, I hope you're having a good time because guess what? It's over. Ne. Right. Your little fun comes to an end. This is my game, and what I say goes. You get to have fun when I let you, Stanley. Besides, Az you igen. need someone like me to set boundaries for you. Without rules or boundaries, video games are nothing. Yes, that's what I am. I'm structure. I'm your sense of purpose. And since you decided you didn't want to play my game, now I don't want to play with you either. So, goodbye, Stanley. I'm leaving. See how you'd like it when I'm not around to set the rules. Somehow, Mint egy I don't kisgyerek. think you'll enjoy it as much. But who knows? You're an inventive kid. You'll come up with something. After all, you're the one who knows best. Jó van, hagyd Take már. care, Stanley. Most nem megy el komolyan, ugye? Ja, hogy itt hagy bent az Rocket League pályán, ráadásul labdák nélkül, és elmegy? Az mondjuk komoly. Srácok, a következő 15 perc gameplay az így fog kinézni. Futunk kaputól kapuig. Labdánk nincs, mert nem hagyott itt. És itt hagyott minket, elment, mert azt hiszük, hogy szar a játéka, és ez egy igazi videójáték. Le lehet esni? Oké. A labdát jobban sajnálom, hogy nincs itt. Én is. Fun voltam úgy. Tök jól lehetett rugdolni.
Akkor nézzük meg, mi történik, ha leesünk. Hold on. What are you doing? Leesek, hát. Azt mondtad, itt hagysz, bazd meg. Akkor leesek. Beta, alfa teszt. Stanley, don't do that. I can't follow you there. I can't help you. How will you write a story without me? You can't do it. You know that. Stanley, come back. Ajaj. Oké. Azt hiszem, most tényleg elvesztettük a narrátort. Azt mondta, hogy ide nem tud követni, és hogy fogunk nélküle sztorit írni? Én nem tudom, baszki. Én csak követtem egy utat, amit lehetett követni. Filing cabinets. Most, oké. Jaj. Még mélyebbre esünk. Fassa. Jó van akkor. Kezd átmenni picit darkba a játék. Most már tényleg nincs narrátor. Azt tudom, mit csinálok, merre megyek. Igen, és erre akartam úgy kiukadni a narrátor, hogy ha nincs direction, ha nincs story, ha nincsenek határok, meg vezetés, story vezetés, akkor mit tudunk csinálni egy videójátékban? Semmit. Ezt, amit most megyünk körbe-körbe, ajtókon keresztül, a semmibe, azt se tudjuk, hol vagyunk, mi van. Ami jogos, csak nagyon passzív-agresszív volt az öreg, úgyhogy azért nem tetszett amúgy, de erre van fény. Amúgy érdekes koncepció, csak ne egyen meg semmi. Hát ezekkel se lehet semmit se csinálni. Remélem beleestünk egy ilyen végtelen, használhatatlan loopba. Ahol így nem történik semmi konkrétan. Olyan sötét van amúgy. Hoppá. I wonder what he found. If what he wanted was to be the leading man in his own story, well, perhaps he's gotten it. Down in wherever he is right now. Most már per 3-ba beszél I wonder rólunk. if he's happy with his choice, and if he's learned the heavy cost that comes with it. He'll understand soon what I was trying to tell him. He needs me. Someone who will wrap everything up at the end, to make sense out of the chaos and the fear and the confusion. That's who I am. That is what I mean to this world. Oh, yes. Yes, I'll be back. There's no other way. Once this ends, after it all comes to a close, then I'll be back. The Visszatér. end will be here soon. Very soon. I can wait. Mondja, hogy a vég az közeleg, de ez a mottoja a játéknak, hogy the end is never the end, is never the end, is never the end. És visszadobott. Oké. Oké. Ez is egy ending volt szerintem akkor. Picit parább ending volt. Ez akarta bemutatni, ez az ending akarta bemutatni, hogy mennyire szükségünk van egyébként a narrátorra ebben a játékban. Szerintem csináljuk azt, hogy, mert ugye mondta a játék, hogy ad új slidereket, amikor legközelebb belépünk a játékba. Tehát folytatni fogjuk, csinálunk egy új runt, úgymond, csak újraindítjuk a játékot, hogy megnézzük a slidereket. The end is never the end. Újraindítjuk, és elvileg adnia kéne új cuccokat. Ha minden igaz. Én amúgy fergetegesen szórakozok eddig, úgyhogy... Please adjust the slider until the computer is barely visible. Ezt nem is adta fel az előbb. Picit így felhúzzuk, mert rohadt sötét volt az előző részben. Vagy az előző runba. Please adjust the slider until the dog and the cat are friends. Micsoda? Mi a különbség az egy szív és a 3 szív között? 2 szív, 3 szív. Maximális szeretet. Maximális. Maximum love, az kell itt. És most már barátok. Oké? Okay. Please adjust the slider until the number
5 becomes the number 9. Ott van. Ezek micsoda fun sliderek. Nagyon-nagyon jó. Ez már gameplay. Please adjust the slider until you stop adjusting the slider. Micsoda? Félig nyomjuk fel. Stop adjusting the slider. Okay. Which of the two made-up words below is most appealing to you? Occuboincal vagy scrumptus? Vagy scrumptus. Nem tudom, hogy kell kiejteni. De hát mindegyik ki van találva, úgyhogy mi legyen? Occuboincal, boing... Ki se tudom mondani, úgyhogy a másik lesz. A scrumptus lesz. Please don't adjust the slider. A játék menüjének szót fogadunk mindig. Csak a narrátornak nem. Do you know what time it is right now? Aha. 2:36. Is the time that is right now the correct time? Tehát a mostani idő az a pontos idő-e? Remélem. What is time anyway? No. Is there anything about yourself that you haven't told me? Van. Sok. Help. Yes. Will you come back to visit me? Yes. Még jó. Persze. Na, hát ezek voltak az új sliderek, amiket adott a játék. Kibővítette egy kicsit a repertoárt, nagyon-nagyon jó. És akkor begin the game. És ugye mindig menti az állást, hogy eddig mit csináltunk meg. És akkor most újat kezd. The end is never the end, is never the end, is never the end. This is the story of a man named Stanley. Okay. Nem, azt hittem a pontos időt mutatja. Mondjuk nem is állítottuk most be. Most nem kért meg, hogy állítsuk be. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Na, most várjatok. Eddig kétszer mentünk végig. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Bementünk egyszer balra, bementünk egyszer jobbra. Most bemegyünk megint balra, amerre mondja. Mert ott tudunk másfele is menni, én úgy láttam, legalábbis, ha jól emlékszem. Nem csak a boss office fele. Azt hiszem. Yet there was not a single person here either. Aha. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Upstairs, de itt lehet lefele is menni. Látod? A piros fény fele. Collectibles. Nem, nincs collectibles amúgy ebben a játékban. Már gyűjtöttem volna be a papírokat, de nem. Firehose. But Stanley just couldn't do it. Nem tudtunk felmenni. He considered the possibility of facing his boss. Admitting he had left his post during work hours, he might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment. Megbolondulunk. Ez ugyanaz a szoba. None of it made any logical sense. Várjatok. As Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet when he looked down? Why did doors close behind him wherever he went? Minden becsukódik. For that matter, these rooms were starting to look pretty familiar. Yep. Were they simply repeating? No, Stanley said to himself, this is all too strange. This can't be real. And at last, he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming! Álmodunk. This is all a dream. Oh, what a relief Stanley felt to have finally found an answer, an explanation. His co-workers weren't actually gone.
He wasn't going to lose his job. He wasn't crazy after Nem vagyunk bolondok, csak álmodunk. to himself, I suppose I'll wake up soon. Bolondok vagyunk. To my boring real-life job pushing buttons. I may as well enjoy this while I'm still lucid. So, he imagined himself flying and began to gently float above the ground. Wow. Then he imagined himself soaring through Kajak space repülünk. in a magical starfield. Kajak repülünk. It appeared it was so much fun, and Stanley marveled that he had still not woken up. How was he remaining so lucid? Lucid dreaming. Then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. One he was amazed he hadn't asked himself sooner. Why is there a voice in my head dictating everything that I'm doing and thinking? És most megy a narrátor a narrátorra. Describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange. I'm dreaming about a voice describing me, thinking about how it's describing my thoughts, he thought. What? And while he thought it all very odd and wondered if this voice spoke to all people in their dreams, the truth was that, of course, this was not a dream. How could it be? Was Stanley simply deceiving himself, believing that if he's asleep he doesn't have to take responsibility for himself? Stanley is as awake right now as he's ever been in his life. Now hearing the voice Nem egy állam. words was quite a shock to Stanley. After all, he knew for certain, beyond a doubt, that this was in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too. Surely, if he could just... He would prove it. He would prove that he was in control, that this was a dream. Na, So hogy he closed his bizonyítja. eyes gently, and he invited himself to wake up. He felt the cool weight of the blanket on his skin, the press of the mattress on his back, the fresh air of a world outside this one. Let me wake up, he thought to himself. I'm through with this dream. I wish it to be over. Let me go back to my job. Let me continue pushing the buttons. Please, it's all I want. I want my apartment, and my wife, and my job. All I want is my life exactly the way it's always been. My life is normal. I am normal. Everything will be fine. Minden rendben lesz. Okay. Rendben vagyunk, minden rendben lesz. És nem jött össze. Szopás. Stanley began screaming. Please, someone wake me up. My name is Segítség! Stanley. I have a boss. I have an office. Segítség! I am real. Please, just someone Valódi tell fiú me I'm vagyok. real. I must be real. Gepetto bácsi! Anyone hear my voice? Whoever Valódi vagyok. And everything went black. Wow. This is the story of a woman named Mariella. Micsoda? Ki az? Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments she considered the strange man. Stanley? He was obviously crazy. This much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal. I am Rippelóni van. I am in control of my mind. Aha, Mariella is ezt mondja magának. Real and what Hogy én irányítok, és igazi vagyok, és tudom mi van. to think this. And in a certain way, seeing this man made her feel better. De most róla beszél a narrátor, tehát az ő feje van. She had scheduled for that day. Ő se. The very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life. She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body. And then she turned and ran. Okay, the end is never the end is never the end. És visszadobott. És most értem, tehát Stanley totál megbolondult a hangtól a fejében, a narrátortól, és összeesett az utcán, meghódt,
Majd a narrátor piócázta magát egy másik nénire, akit Mariellának hívnak, aki szintén ezt mondogatta magának, hogy amúgy nem bolond. Mindfuck. Ez a játék egy mindfuck. Értitek, nem? Azért érzitek, hogy mi van. Az idő nem változott amúgy. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Hát ez Rippelloni volt, na. Megbolondolt. Konkrétan. Two open doors. He entered the door on his left. Mentünk. Most megyünk megint jobbra. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Piros ajtól megyünk be, megint a főnök irodájába leszünk? Szerintem igen, mert akkor szerintem visszavezet azt az eredeti storyline-ra. Yes, truly a room worth admiring. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. Tehát ugye van az az opciónk, hogy megint kimegyünk itt, de nem ugrunk le, mert leugrottunk, hanem átmegyünk ott, ahol átvisz. Van az az opciónk, hogy megyünk erre megint. Sőt, a főnök irodájából kijöve is van még egy út, mert az egyiket, ugye a lifttel mentünk le, de nem csak ott lehet lemenni. Szerintem menjünk akkor most erre. And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back on track. Ez a lift, ez megint levinne, nem? Ez megint levinne szerintem. Úgyhogy erre nem megyünk. Most megyünk erre. Jó, most visszahoz ide. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. És ha fölmegyünk, várjál, ha fölmegyünk ide, megint a főnihez. Főnihez följövünk. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. That kind of anxiety isn't healthy. Nem vagyok egészséges. Next, for a few moments, with some calming new age music. Mi van? Geci. Nem vártuk meg, hogy végigmondja, ezért lenyugtat a zenével. Hogy nyugodjunk már le. Feeling soothed and rejuvenated, Stanley calmly walked forward Beszarok. to the opened passageway. Beszarok. Amúgy jó arc az a narrátor. Te figyelj, már itt egy zongora. De ennek is hangja van. Billentyűzet hangja van a zongorának. Micsoda? Szóval itt mentünk le a lifttel, de tudunk erre is jönni, nem? Nem. Nem tudunk. Erre nagyon sötét van, erre nem jövünk, nem is látok semmit. Szóval csak a liftre tudunk menni? Oké. Én azt hittem el lehet menni arra is. Tudunk visszamenni? Nem. Jó. Vagy a lift után volt két opció, nem tudom már. Mindegy, menjünk akkor a lifttel. Loading, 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 loading. Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. Megkapjuk a válaszokat mindet. Amúgy már megkaptuk. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Várja, hogyha megint arra megyünk, amerre kell,
mint a legelőször. Akkor is van két opciónk, mert ugye off-power-öltük a szép magyar beszéd. Az egész gépezetet lenyomtuk, de tudjuk onolni is, hogy bekapcsoljuk, és akkor más történik szerintem. Viszont most menjünk akkor az escape fele. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. Hogy mondod? Tehát ez nem a kijárat volt, azt mondja, hogy nagyon brutális halál vár ránk ennek a végén. Megnézzük azért. The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. Még mindig megadja a lehetőséget, hogy visszaforduljunk, de nem fogunk. Meg akarok halni. Ez most így furán hangzik, nem? At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. Igen. Vár ránk a halál. A biztos halál. Hát, akkor Geronimo. The end is never the end is never the end. Fassa. Jaj. As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise, he reflected that his life had been of no consequence whatsoever. What? Stanley can't see the bigger picture. Nem áll. He doesn't know the real story. Vicceltem. Trapped forever in his narrow vision of what this world is. Vicceltem, nem Perhaps akartam. his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a blind man. Na, So he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. Farewell, Stanley. fuck. nem hazudott. Igazat mondott. Farewell, Stanley. Szerintem cried the kikressett. narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. Vagy nem. Oké. Most elhagytuk az eredeti narrátort? Mert most egy női hang mondta. Sőt, a női hang narrálta, ahogy minket narrálta faszi. Mert azt mondta, hogy set the narrator. Az új narrátor. Értitek, hogy mit akarok mondani? The Stanley Parable. And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? Micsoda? When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? Az igen. Na várjatok egy pillanatot. Nature paintings. Nagyon szépek amúgy. Gyönyörű képek. Én ezt értem. Na jó, nagyon kezdünk átmenni Architectbe. Egyébként. Office layout. First. Aha. Ez volt a kezdő layout gyakorlatilag a játéknak. De most akkor itt rendesen a devek, tehát itt mutatják konkrétan, hogy mi van. Hogy készült, meg ilyenek. Ugye innen indulunk. És meg van csinálva odáig, hogy az első ilyen choice-ig meg van csinálva. Aha. És innen lett ugye tovább építve. Ez volt a kezdő layout. Ez kurva menő amúgy. Rendesen. Mint ha beavatnának, érted? Kulisszatitkok. Button sounds. Selection of sounds used throughout the game when buttons are pressed. Each sound is a mix of keyboard stroke and synthesized tone. Még ezeket is ide rakták nekünk. Filing cabinets.
Office computers. Nagyon komoly. Credits. Na, hát milyen aranyosak, hogy itt. 2013-as Stanley Parable, ugye az eredeti team, meg mindenkinek itt hát kreditek vannak, srácok. Ha már ugye a játék végén, minden végén, az endingeknél nem írják ki, akkor már most itt kiírják. Vágod? Ez milyen cuki? The maintenance room. An early version of the maintenance room. Így nézett ki. Jó van akkor. Fun. Ultra Deluxe Announcements. 18-ban jelentették be az Ultra Deluxe-ot. A Game Awards-on. 18-as Game Awards. Na az senki nem emlékszik rá, mert az brutál év volt. A Game Awards-on. Na nézzétek meg, milyen játékok lettek jelölve. 18-as Game Awards az igen brutál volt. És ezek voltak így bejelentő, így screenshotok konkrétan. Warzone. Micsoda. Early in development we designed an ending where Stanley would end up on a battlefield fighting aliens. The action game would become sentient and would wage war against the narrator. We realized shortly after starting to build it that it was far too jokey and on the nose for the tone of the game. Plus some people interpreted it as making fun of people who like shooters, which was not our intention. Értem. Jó. Tehát terveztek egy ilyen Warzone féle, ilyen Battlefield-es cuccost, ilyen háborús témát a játéknak, csak leszólták sokan, mert azt hitték, hogy ki akarják figurázni az ilyen shooter játékokat, és nem akarták, hogy az emberek így rossz néven vegyék. Kedves tőlük. What? Oké. Kapibarász. Azok cukik amúgy. No. Nice. Ez ugye nem tudom, nem tudjuk még ezeket az endingeket. Egy csomó endinget még nem is kaptunk meg, de bedobott ide a játék amúgy. Ami érdekes egyébként, szerintem. Nem lehet meghúzni őket. The game is now paused. Begin the game. Yeah? Oh, igen, értem. Volt egy ending, ami akkor jött be, hogyha innen újraindítottad a menüből. Fasza. Gomb. Piros gomb. Baszki. Elment. Gyere elő megint. Fuck. Na várjatok. Jó, erre megint lefele van. Várjatok. Várjatok. Erre mi van? Mind control facility. Narration. He pushed the number 9. And finally, he pushed the number 6. Now look closely, Stanley.
See how it's impossible for the player to do anything in this room? Oh, I perfect example of poor level throwing design. A surprise party for him for all his button pushing. It's the kind of thing you'd pick up on intuitively if you had even the most fundamental understanding of good and bad game design. But of course, you being you, you'll probably spend. Amiket most hallunk így konkrétan összemesselve, azok a narrátor által, Kevin Brighting egyébként ő a narrátor hang, most valaki érdekel, és amiket most hallunk itt ebben a szobában, azok ilyen outtakes, amik fel lettek véve, így a 3 év alatt, amiket felvettek vele, de nem lettek belerakva a játékba, tehát ilyen nem használt, fel nem használt anyag. Ez is tök érdekes szerintem. Ez egy durva, hogy ilyeneket így ide rak a játék. Hogy így nézd, gondoltunk ilyeneket is, tervbe volt, stb. Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free. Both? A narrátor is? Ő a másik? Ez a nő, ez ilyen ultimate narrátor? Így minden felett? Ő a narrátora? Tehát most értitek, hogy kérdezem? Ő ilyen minden ható narrátor? Ő a hang a narrátor fejében, nem? Can you see how much they need one another? No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen. Szimpibb. Ő nem ilyen passzív-agresszív, ő nem ilyen bunkó. You can stop the program before they both fail. Hogy? Push escape and press quit. There's no other way to beat this game. Azt mondta, hogy nyomjak escape-et és quit. Csak ez az egyetlen út, hogy nyerjünk. As long as you move forward, you'll be walking someone else's path. Stop now and it'll be your only true choice. Whatever you do, choose it. Don't let time choose for you. Quit. The end is never the end. Én kiléptem. Azt mondta, nekem szimpatikus ez a nő, és azt mondta, lépjek ki, úgyhogy kiléptem. The end is never the end is never the end. Figyelj! All of his co-workers were gone. Túléltük. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Amúgy ugrani nem lehet. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Várjátok. A balra megyünk. És nézzük meg, mi történik, hogyha megint elmegyünk a Mind Control Facility-ig, de nem kinyomjuk a gépet, hanem be. Mert ott volt 2 gomb volt egy off és volt egy on. És szerintem az is egy ending. Okay, I think we all know the drill by now. Blah, blah, blah. Dark secret, the keypad. Stanley pushes some buttons. Oh, hey, look, it's a new passageway. Surprise. Már nagyon unja, azt mondja, tudjuk, hogy mi a deal, bla bla bla. Passageway, gombok. Már nem is engedte, hogy beírjam a kódot. Eleve kinyitotta és átenged. Kened? Ez ilyen... Elkezdtük speedrunolni a gémet, érted? Már narrátort se érdekli, hogy mi van. Már nem is mondta azt, amit a Lőbe szokott mondani. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility.
Igen. Hello? The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Now the monitors jumped to life. Their Ott vagyunk. nature revealed. Ott. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. Okay. Lift. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? No, he refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never! It was unthinkable, wasn't it? Was it even possible? Was it even Had possible? he truly spent his entire life utterly blind to the world? Ez érdekes lehet, mert But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy, hogyha sad, a gépezet kikapcsolásával megkaptuk azt az endinget, hogy ténylegesen kijutottunk, és kajak, az a good ending, gondolom, valamilyen szinten. Tehát, hogy az good. Akkor mit fog tenni, hogyha bekapcsoljuk? Itt van egy... Na mindegy. Ez a gomb nem csinált semmit. Hát gondolom az ellenkezőjét fogja csinálni. Csak nem pusztulunk el, csak úgy. System power on. Oh, Stanley, you didn't just activate the controls, did you? After they kept you enslaved all these years, you go and you try to take control of the machine for yourself. Is that what you wanted? Control? Ja. Stanley, I applaud your effort, I really do. But you need to understand, there's only so much that machine can do. You were supposed to let it go, turn the controls off, and leave. Sorry? If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better than that. I'm afraid you don't have nearly the power you think you do. For example, and I believe you'll find this pertinent, Stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency detonation system. Emergency detonation? And that this machine is activated without proper DNA identification, nuclear detonators are set to explode, eliminating the entire complex. How long until detonation then? Let's say 2 minutes. 2 perc. Now this is making things a little more fun, isn't it, Stanley? Anyád. It's your time to shine. You are the star. It's your story now. Shape it to your heart's desires. Oh, this is much better than what I had in mind. What a shame we have so little time left to enjoy it. Megint passzív-agresszív. Moments until the bomb goes off. But what precious moments each one of them is. More time to talk about you, about me, where we're going. 2. What all this means. I Mi van? bet where to start. What's that? You'd like to know where your coworkers are? Nem arra mentünk megint, amerre kellett volna, úgyhogy most fölrobbant minket a francba. Adott 2 percet. I'll tell you exactly what happened to them. I erased Gomb. I turned off the machine. I set you free. Megnyomtam a 2-est. In this instance of the story, sometimes when I tell it, I simply let you sit there in your office forever, pushing buttons endlessly and then dying alone. Other times, I let the office sink into the ground, swallowing everyone inside, or I let it burn to a crisp. I have to say this, though, this version of events has been rather amusing. Watching you try to make sense of everything and take back the control wrested away from you, it's quite rich. I almost hate to see it. Ez a csávó a pszichopata. But I'm sure whatever I come up with on the next go-around will be even better. My goodness, only 34 seconds left. Kussoljál! I'm enjoying this so much.
You know what? Élvezi, hogy szenvedünk. I'm going to put some extra time on the clock, why not? Extra time. These are precious additional seconds, Stanley. Time doesn't grow on trees. De értem, de most mit csinálja? Dear me, what's the matter, Stanley? Is it that you have no idea where you're going or what you're supposed to be doing right now? Ezt nem lehet kinyomni. Did you just assume when you saw that timer that something in this room was capable of turning it off? Yep. I mean, look at you. Off. Running from button to Off. button, screen to screen, clicking on every little thing in this room. Kézgeszi. Numbered buttons, no. Másfél percünk van. Ones, or maybe this big red button, or this door. Everything, anything, something here will save me. Why would you think that, Stanley? That this video game can be beaten? Won? Solved? Do you have any idea what your purpose in this place is? Nem. Fogalmam sincs, de ki is röhög. You're in for quite a disappointment. But here's a spoiler for you. That timer isn't a catalyst to keep the action moving along. It's just seconds ticking away to your death. You're only still playing instead of watching a cutscene because I want to watch you for every moment that you're to see you made humble. De mi köcsög amúgy? Challenge. It's a tragedy. You wanted to control this world, that's fine. But I'm going to destroy it first, so you can't. Take a look at the clock, Stanley. That's 30 seconds you have left to struggle. 30 seconds until a big boom. Wow. No ending here, just you being blown. Konkrétan elpusztít minket. Will you cling desperately to your Ide lejövök. or will you let it go peacefully? Another choice. Make it count, or don't. It's all the same to me, all a part of the joke. And believe me, I will be laughing at every second of your inevitable life from the moment we fade in until the moment I say, happily ever up. The end is never the end is never the end. Menő volt a zene, igen. Legalább. Ha már ilyen kibaszósba vágta magát a narrátor. Van-e célunk ezzel a játékkal? Ez a kérdés. Ezt a kérdést tette fel amúgy ő is, hogy azt hiszed, hogy végig tudod vinni, vagy hogy van-e valami végső dolog, ami felé mész? Mert amúgy nincs. Na várjátok egy pillanatot, micsoda? New content? Hát ez eddig nem volt itt. Mondjuk, hence the new. Erre utal a new kifejezés, hogy új. Hát akkor menjünk már be. New content. Oh, new content? What does that mean, new content? Hát, arra nem lehet menni, nem. Jó. Kaptunk új contentet, srácok. Quality content. The end is never the end is never the end. Tényleg amúgy a vég az soha nem a vég. Csak azt hiszed, hogy a vég. Hello, and thank you for playing the Stanley Parable Ultra Deluxe. Mi köszönjük. As you may know, the Stanley Parable was a video game released in 2013 on home computers. Elmondja az eredeti. Critical and commercial success, it was expanded upon in 2022 with the Stanley Parable Ultra Deluxe, a reimagining of the game for consoles and home computers. A remake. Stanley Parable Ultra Deluxe features exciting new content that broadens and expands the world of the Stanley Parable, delighting audiences the world over. Please step inside and see what thrilling new adventures await in the Stanley Parable Ultra Deluxe. Oh, well, this sounds delightful. I'm very excited to see the thrilling new Ultra Deluxe content. Nice. Szóval kis történet az eredeti game-ről, és hogy mi ez az Ultra Deluxe konkrétan, mi az új content. Kíváncsi vagyok én is. Nothing special yet, but I'm sure it's just the beginning of a mesmerizing adventure. És hogy mi a faszért az a neve, hogy Ultra Deluxe? Mit jelent az, hogy Ultra Deluxe? Most mi van? Is it broken?
What's going on here? Should we be moving somewhere or oh, Hát there we liftek go. általában mennek valahova. Finally, at long last, it's on to the new content. I've never been more ready. Let's do it. Let's do it. Készen állok én is. Annyira izgalmas ez. Együtt fedezzük fel, hogy mi van. I have to say, initial impressions of Stanley Parable Ultra Deluxe, mostly tedious. It's as if oh, okay. Let's see the content. Give me the content, Stanley. Nyit a content, figyeljél, olyan content van. Új content. All right. Let's see. It's the jump circle. Press space to jump. Beszarok. Van ugrás a játékban, eddig nem volt. Amúgy. Nem lehetett ugrani. Most már lehet. Most meg fogja mutatni a játék, hogy milyen orbitálisan fantasztikus új content került be a Ultra Deluxe-ba, ami nem volt az eredeti Stanley Parable-be. Jumps. Nem lehet nyomva tartani, tehát nyomkodni kell. Jumps remaining, hogy mennyit lehet ugrani. Na várjatok, ha elhasználom, akkor utána nem lehet ugrani? És amúgy is csak a circle-ön belül lehet ugrani. Hagyunk egyet. Hát, ha megmenti az életünket valamikor. Ja, a circle-ön kívül nem lehet ugrani. Csak belül. Hagytunk egy jumpot. Na, ez egy nagyon jó új content. Is that it? Ennyi? Surely that's not all the new content. There has to be something else, right? Hát csak nem ennyi az új content. Another elevator. Egy ugró Stanley, kör. I have to say, initial impressions of this game are not positive. Nem? It's just elevators and jumping. Is this what passes for exciting new content? If this is new content, then I could just read you the whole dictionary. There's 20 hours of new content right there. Hell, I could counter 30 trillion. You could put that on the box. The Stanley Parable Ultra Deluxe, now with over 1,000 hours of new content. And oh wait, there's more. Very good. Yes. I knew there had to be something else. Tudtuk, hogy van még valami. I'm ready for whatever it is. Kiakadt ő is, amúgy. Kezdett kiakadni a narrátor, hogy ennyi az új content? Egy ugrókör? Csak nem? Van még új content, srácok. Végtelen az új content. Egyébként presumably valóban végtelen. Nem tudjuk, hogy hol a vége. Nem tudjuk, hogy... That's it? Oh, you've got to be kidding. Thank you for me, enjoying the new Stanley. content. This is what happens when greedy video game developers with no respect for their fan base rush a cheap expansion to market for no reason other than to make an easy dollar. And don't get me started on the level of craftsmanship that's gone into it. In fact, I'm looking right now at the game's achievements, and it's hard to believe one of them actually says, "Test achievement, please ignore." What quality assurance department signed off on this? I'm infuriated and I'm offended, and I intend to find these people on Twitter and hold them personally accountable. Magát rendeli a It's my játék. fault, Stanley. I built up too much anticipation around the new content, I'm afraid. It could never have lived up to such expectations. If you're still with me, why don't we just reset the game and we'll try to get back to what the Stanley Parable is really about. No frills, no gimmicks. De én még én Just you nyomnám. and me having a great time together like always. What do you say, friend? The end is never the end is never the end. Magát rendeli a játék. Érted? Saját magát oltja a játék. Komolyan van egy olyan achievement, várjatok egy pillanatot, van egy olyan achievement, hogy test achievement. Please ignore. Van egy ilyen achievement a játékban. Van. Van. Van olyan achievement, srácok, hogy test achievement, please ignore. Hagyjuk figyelmen kívül, csak egy test trofi. Beszarok. Ez kész. Ez a játék, ez... Nem tudom, mit mondjak.
De várjatok, már most nem a izébe vagyunk. Itt, mármint itt az irodánk, de most hol vagyunk? Egy kép van arról az angle-ről, amit akkor kéne látnunk, mikor kijövünk az irodából. Psst, Stanley, come over here. In the vent. I want to show you something. Lehet googolni. Eddig nem lehetett googolni. Azt mondta, menjünk be ott, valamit akar mutatni. Várjál már. Oké. Én megyek. Mit akar mutatni? A narrátor. The end is never the end is never the end. Okay, you remember how cheap and unsatisfying the new Ultra Deluxe content turned out to be? Igen, It got emlékszem. me thinking Most about volt. the past and how much better the Stanley Parable used to be. So I made something special and tucked it away here where the game's developers won't find it. Just our little secret. Take a look. Oké, szóval a narrátornak nem tetszett az Ultra Deluxe New Content. Mert olcsó volt és nem ért semmit, ezért csinált valamit specialben nekünk. Ahol a devek nem találják meg. Azt mondja. Wow. Várjál már, ez itt valami izé. Magical cucc. I call it the memory zone. The memory I've zone. been storing all my favorite memories so I can relive the peak experiences of my life whenever I want. Kedvenc emlékek. Experiences like the launch of the Stanley Parable on PC. Visszadob az eredeti Stanley Parable-höz. Hogy mennyire király volt az még. Egyszerűbb idők voltak, jobb volt az a game. Amúgy. Azt mondja. Nem ilyen olcsó szar, mint az Ultra Deluxe. You see, Stanley, doesn't the memory zone remind you of how wonderful Stanley Parable was before it was sullied with a cheap re-release? Remember back in October of 2013 when the game originally launched? Yes. Back then, video games had integrity. Back then, it all meant something. Még jelentett valamit. Waste. Don't forget the Stanley Parable. 2013. Micsoda gyönyörű év. Itt mutatja Collector's Edition. Audience Award. Ja, hogy meg is nyerte. Az Independent Game Festivalon megnyerte 2014-ben az Audience Awardot. British Academy of Film Television Arts. Tehát akkor ez konkrétan tényleg high praise volt ez a game. Tehát szerették az emberek. Our first kiss, my first car, the release of Stanley Parable. Zseniális. Postcardok. The Memory Zone. Imádjuk a Stanley Parable-t. A narrátor is imádja, és az emberek is imádták egyébként. Good times. In loving memory of the Stanley Parable. Trip down memory lane. Smile because it happened. Itt a demo. A demo, érted? Figyelj el oda. Go outside. Ja. Volt egy ilyen achievement. Eredetileg. Don't play for 5 years. 5 évig ne játsz. Unachievable achievement. It is impossible to get this achievement. Ilyen is van. Game Innovation. Debut Game. Story. Ezekbe kapott díjat. Szanaszéjjel adják amúgy ezt a játékot. Még a végén egy romantikus éjszakát töltünk el a 2013-as Stanley Parable. Mi ez a zene? Mondom én. Gyertyák.
Kész. Here is where I keep reviews of the Stanley Parable. Kész a vacsi. Like this stunning Egy pohár triumph of bor. games journalism. Bebújjunk 10 az out of ágyba. 10 from Destructoid.com. James Stephanie Sterling writes, and I quote, "Where so many games that aspire to be more than games end up less than any form of art, Stanley Parable strives and then succeeds to be every game ever created." Did you hear that, Stanley? Every game ever created. Ezek That's review-k. how grand and Tényleges review. all-encompassing the original Stanley Parable was. It was literally every game ever created. Minden It was játék. Skyrim, it was Persona 3, it was all of them, and now it's nothing. It's no games at all. It isn't even the Stanley Parable anymore. It's just a husk now. A lifeless husk. Oh, Hour of new elevator content. with an hour of new elevator content. Zseni. Konkrétan. Zseni. The Stanley Parable. Nostalgia. Erre mi van? Memory Zone Maintenance. Oké. Okay. Arra nem tudunk menni. Person of the Year. Ezek mi vagyunk? Here's another moving passage, this time from GameSpot.com. The Stanley Parable is both a richly stimulating commentary on the nature of choice in games and one that offers some of the most enjoyable, surprising, and rewarding choices I've ever been confronted with in a game. 9 out of 10. Don't you get it, Stanley? The game was perfect. It didn't need anything else. It didn't need new content. It just needed to be left alone. To spend the rest of time collecting dust in the hallowed hall of beloved video game memories. Még mindig trash-eli amúgy az mostani játékot. Azzal, hogy milyen tökéletes volt az eredeti Stanley Parable. Carpet Textures. Source. SDK. Literally anything. Arra mi van? The Serious Room. Ajaj. Seriousnek hangzik. De arra nem tudunk bemenni. Az már túl komoly. Az nem jó. Várj, ez is zárva van? These were simpler times, Stanley. But I wouldn't give to go back to have it all over again. Mit nem adnánk, hogy visszamehessünk, azt mondja. The end is never the end is never the end is never the end. The greatest wealth is memory. Kinyílt ez az ajtó. Wait, hang on. I don't recall this part of the memory zone before. Ez maintenance. What's this? What's down here? Maintenance. Oj. No. Oh, God, no. Stanley, it's a collection of reviews from Steam, the online video game distributor. I haven't looked at these in years. I can't even imagine what's been collecting down here. Surely these reviews were glowing as well, weren't they? Ajaj. Ezek a Steam review-k a játékról. Itt sztórolják a Steam review-kat. Azt mondja, hogy biztos ezek is nagyon, nagyon jók. Nem? Ajaj. Honestly, I could not be bothered to play this game to full completion. The narrator is obnoxious and unfunny, with his humor and dialogue proving to be more irritating than entertaining. Unfunny! Triggered! Trying to be funny? I'm trying to make a serious work of art. I suppose I could write up a handful of gags to insert into the Stanley Parable, but the game is already such a densely layered web of profound philosophical insights that I can't even imagine where I'd have the room to stick them. Igen. Ez ilyen bad review volt, és itt a pozitív visszajelzések, hogy ki vannak tussolva. Akkor ez a maintenance. Itt tárolják a rossz visszajelzéseket, a bad reviews. Itt van minden, ami rossz, amit írtak a játékról. És kicsit triggereli a narrátort, én úgy hallom. Hogy nem tetszik az embereknek, azoknak, akiknek nem tetszett.
Érdekes, érdekes. Szétadom, hogy van ilyen szekció amúgy. Ja, ez kicsit ilyen szomorabb rész. Szomorabb, jó van. Itt van egy good review. De az ebben a melmállapotban nem látszik. Okay, let's see what this one says. While the idea for the game is good, for someone who prefers non-linear games, this preachiness gets annoying fast. Preachy? Stanley? I'm not preachy, am I? Ne, You can tell me if I'm Dehogy. preachy. Honestly, you can. Persze, hogy ne. This is actually quite shocking for me. Quite shocking. Well, to be honest, I had always thought of the game's dialogue as being rather terse to begin with. You can't know how much fluff I cut from the game to get it to feel as light and airy as it... Well, I always thought it did. But maybe it wasn't. Oh dear. What an awful memory to have to hold on to. Aww. These black marks are my otherwise unimpeachable track record. I feel like a failure. I let these people down. Perhaps the Stanley parable isn't quite as sterling as I always remembered. Igen. Ez is egy ilyen... Elég deep, szerintem, ha belegondolsz. Hogy mi marad meg az emberben visszajelzések alapján. Mondjuk ez esetben ugye egy game designról, vagy az azon dolgozó embereknek. Legyen az a narrátor, vagy a devek, a fejlesztők, bárki. Hogy megvannak a jó visszajelzések, meg a rosszak. És idővel azért, hogyha optimisztik az ember, elfelejti a rosszakat. És így visszaolvasni. Nem azt mondom, hogy sajnálom a narrátort, de azt mondta, hogy nem érzi jól magát tőle. Kiérezné jól magát tőle. És rendes failure-nek érzi a Stanley Parable-t most már. Meg saját magát. Jesus. What's this one got to say? You constantly have to stop doing anything so the narrator can catch up with his long-winded explanations of what's happening. I wish there was a skip button. A skip button? Well, yes. Yes, I think we can do that. If I'm truly too preachy, then maybe letting you skip ahead for just a moment, surely it couldn't hurt. Not if it means we can strike these negative reviews from the record. Only positive reviews of the Stanley Parable. That's my motto today, and it's always been my motto. I'd do anything for the customer, Stanley. Yes, a skip button we shall have. Ad egy skip button-t, amivel át tudjuk ugrani a... Kivett a játék a review közül egy tényleges visszajelzést, hogy miért nincs skip button, amivel át lehet ugrani a narrátor beszédét. És beleraktak az Ultra Deluxe-ba egy részt csak ezért a hozzászólásért. And here it is. Go ahead and give it a shot. I'll pop you forward in time so that the second my incessant droning starts to bore you, with just the push of a button, you'll have zipped right past it. It's what the players have been asking for. Oh, you're back, you see? You were only frozen in time for a few minutes, but it was plenty of time for me to deliver a long, rambling monologue full of unnecessary verbal flourishes and lengthy ruminations on the nature of choice in video games. Of course, I happen to believe it was perhaps one of my more profound such ruminations. Not that, of course, you needed... Well, there's sport. You really did catch me rambling on a bit, didn't you? But that's the power of the button. The minute I start to go off on a thoughtless display of self-absorption, it's right at your fingertips. Okay, welcome back, Stanley. Now, I should say that the amount of time the button has been skipping through is becoming longer and longer. That last one was, well, I want to say maybe 30-45 minutes. 30-45 perc? Minél többször nyomjuk meg, annál többet ugrik előre az időben. I can ramble on to myself about. I know, it's shocking, isn't it? But at any rate, Stanley, please don't push the button again. It's been 12 hours. 12 óra. Frozen there. I don't know why the skips are getting longer, but they're really Egyre több a skip. getting longer, and my God, there's no way out of the room. Stanley, the door is gone. It's completely gone. Eltűnt az ajtó. I've looked at it from every angle. I've checked every one of those... Oh, Stanley,
You're back. You're back. Hány év telt el, bazd meg? I have someone to talk to again. Stanley, I think it's been a week. Egy Or hét. 2 weeks. Vagy 2 hét. Sitting here all that Nem time. tudja. Just sitting here, not a single person to speak with. Szegény, You'd csak think that nincs kihez beszélnie. how it's always been, right? Csak itt ül és nem csinál Me semmit. talking and you saying nothing. Would you think that it's exactly Halló? Hello, hello, it's you. You're here again. Welcome. I have had time to think about you and about us and about everything we've been through. I've had so much time. I stopped keeping track after a year. Have you Egy év ever után sat már down nem in one place számolta. and not moved for one entire year? Let me describe it for you. To begin with, there is only regret. There is only the turning wheel of missed opportunities. I felt nothing at all but regret for the longest time, Stanley. Days, months. I lost it all in a blur of the deepest longing to undo the past. Ha most már kíváncsi And vagyok. when that feeling had Konkrétan. Demoralizálni kezd a játék. Amúgy. Eltűnt a narrátor. Most már évek teltek el egy gombnyomással. Feltehetőleg. Elment. Nincs narrátor. Ez egy növényke volt, ami most így már elszáradt. Mondjuk évek alatt nem csoda. Az se csoda, hogy elment. Tudod, ki ülne ott, csak úgy. Menjünk még előrébb. Ez a füstjelző? Aztán... But they didn't understand the game was never meant to be funny. It was meant to have a point. It was meant to speak to the human condition. But where are the jokes? Where are the jokes? They bemoaned, they screamed, they gnashed their teeth and said, entertain us. It wasn't enough. They had to Valakihez leave a beszél. pathetic little thumbs down review and make all of their pitiful demands. But then, he's talking too much, they said. First, he didn't entertain us, now he won't shut up. It's the inconsistency, it's the lack of accountability, it's the unwillingness to examine with an uncompromising heart the words that they are speaking into the world. Sok volt már. Nem tudtam hallgatni. Bocsánat. Hány év telt el? Az óra leesett a falra és nem működik. A növény az rohad el egyre. Jobban. The end is never the end, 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 is never the end. Totál megbolondult a pali. Is never the end, is never the end, is never the end, is never. Kész. Megtörtük. Nem tudom, mennyi idő telt el, de ázik be a hely. Konkrétan össze fog omlani a hely. És nem csinálunk más, csak itt vagyunk, itt állunk, és nyomkodjuk a skip gombot. A narrátor meg megbolondul, mert nincs mit csinálnia. Nincs kihez beszélnie, és... Csak telik az idő. Összeszarom magam. Hoppá. Hát konkrétan... Ja. Omlik a hely össze. Beszakadt a plafon. A narrátor az nincs itt. Tovább. Süt a nap. Na, hát ez jó, nem? Ó. Benőtt a helyet a természet. Növények foglalták el ezt a pozíciót. És utat tör magának. Figyelj, az élet utat tör magának, megmondták. Abban a pillanatban elfoglalta a helyét. Még a végén újra kell civilizálnunk a földet. Annyit skippelünk előre. Oké?
kicsit sötét fordulatot vett a játék. Megyünk tovább, nem maradunk itt. Jó volt ez a hang. Mi ez a hang? Ezek alienek. Tízezer év telt el, és megszállták a földet. Most már övék a hely. És rabszolgasorsba döntötték az emberiséget. De hol a narrátor? Bazd meg. Ha megsüllyedt a hely, mint a Titanic, mi van? A skip gomb az így kidőlt a helyről. Mi történt? Nem lehet megnyomni. Ennyi, elcsesztük a skip gombot is. Micsoda? Sivatag közepén vagyunk? Milyen Stranger Things ez te? Nem tudom hova megyek, csak megyek. Hello? The end is never the end is never the end is never the end. És visszadobott a játék. Ez is egy ending volt. Oké. Oké. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Oké, tehát konkrétan kiírtottuk. Nem csak a narrátor, de szerintem az egész emberiséget. Awaiting input. Input received. Várta az inputot, én meg megadtam neki. Ó. És felindult egy csík fölfele. Várjatok már. Több ilyen gép van, amire awaiting No input? matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Ez az egy van. New content. Új content. Most már tényleg új? Oké. Oh, Go- good. nézzük You meg. noticed my sign. Yes, I have something very exciting to show you. Jó, hogy ezt a narrátor rakta ide, hogy tényleg új content van lesz. Új content. Nézzük meg akkor, mit csinált nekünk. Kíváncsi vagyok. The end is never the end is never the end. The end is never the end is never the end is loading. Az úgy voltam úgy írva. Szóval a vég soha nem a vég, de töltődik a vég. Közeleg a vég, de nem a vég. Kened? You see, Stanley, I've been reflecting on the Stanley parable and about how roundly disappointing this ultra deluxe version has turned out to be. The original Stanley parable was a landmark, and any new content for it should live up to that legacy. So forget this ultra deluxe nonsense. I say we take it one step even further. Which is why I'm very proud to announce for the first time ever the Stanley Parable 2. Wow! Abban a pillanatban Stanley Parable 2? Wow!
Yes, you see, isn't this far superior to a measly re-release with a few minor additions? Think of all the new territory we'll cover with a fully fledged sequel. An entirely new experience, built from the ground up. Why, there are so many possibilities. It could go in so many different directions. This is what fans have truly been asking for. Wow. Konkrétan nem volt megelégedve az Ultra Deluxe-szal, és a narrátor megcsinálta a Stanley Parable 2-t, a sequelt. Egy igazi folytatást. The end is never the end. Again. Wow. Investor Showcase. Calling it the Stanley Parable 2 is just so much catchier than Ultra Deluxe, don't you think? Amúgy igen. Ultra Deluxe? Jobban What does hangzik. it even mean? But the Stanley Parable 2, now that's an artistic statement right there. It's future-oriented. It screams progress and innovation and long-term franchising potential. Igaza van. Igaza van. De akkor direkt nevezték így el a devek, hogy be tudják rakni ezt a contentet. Ez zseniális ez a játék amúgy. Én azt mondom nektek. Zseniális. Tehát azért adnak egy játéknak olyan nevet, amilyet, hogy később szidni tudják saját maguk, és még több contentet tudjanak belerakni azzal, hogy mivel lehet kijavítani azt, amit ők csináltak. Azért erre hagyok időt, tehát. Imádom. New content is out, new content is in. New hotness. They're back. Új piros, nagyon fontos. Oké. Ó, még itt ilyen nézzék, ide nézzél, logo ideas. Gondolkodtak, hogy nézzen ki. Maradtak az ilyen minimalista, jó, rohadt jól néz ki amúgy szerintem. Amúgy a második se néz ki rosszul, meg a negyedik se. A többi az annyira nem adja nekem, de zseniális. Stanley Parable 2. Now, to be clear, I haven't quite nailed down what exactly the Stanley Parable 2 is going to be, but let's take a look at some of the features I've been developing for it. I figure that if I can loosely organize a handful of interesting concepts, that surely the game will sort of naturally spring up around them. It'll all work itself out. Game development is much more of a fuzzy magic than anything scientific or logical, really. Aha, tehát ilyen brainstorming új feature-eket nyomott, és akkor majd így a helyére áll. Vörös szőnyeg. New features. Bemutató. New content. Busszal érkezik a new content, oda nézzél, busszal jön az új content. Abban a minutumban. Na nézzük, mi az új content. Mi lesz a Stanley Parable 2-ből? Még ő se tudja szerintem, de... Here we are. Go on. Try out some of the new features. Na, új feature-k. Új feature, azt mondja. Hát én nem tudom, hogy ebben mennyi új feature lesz, még azon felül, ami eddig volt benne. De szerintem lehet az lesz egyébként, srácok, hogy hosszabb ideig fog tartani most ez a stream, mint szokott. És ebben a streamben nézzük végig, amit tudunk, és akkor annyi. Nem akarom nagyon elhúzni, mert akit érdekel, az úgyis fog vele játszani, és akkor lesz újdonság is, aki még nem ismeri esetleg. De érdekes, megnézzük, hogy mik vannak még itt. Na nézzük. The button that says the name of the player that is playing the game. Hear your name in the game. A gomb, ami kimondja a játékos nevét. Na, hát... oké. For the Stanley Parable 2, I asked myself, what do players really want?
And of course, the first and most obvious answer is that they want to be individually recognized and validated as people. So, with Jogos. that in mind, my first addition to the game is this button which speaks the name of the person playing the game. Zseni. Isn't that wonderful? Zseni. És még nem mindegy, hogy milyen nagy a gomb. Tehát se nem túl nagy, se nem túl kicsi. Nagyon fontos. És miért pont sárga? Hm? Na, ezt kérdezem én. Miért sárga? Here yours today. Try it here. Name. Hello? Mário vagyok, 24. Sorry, I should have clarified. Right now, the button only says the name Jim. Ah. But of course, in the final game, this button will say you, whatever name that is. Here, let's have you role-play as Jim to Már really hittem. simulate the full experience of this feature. Elhittem, hogy kimondja a nevemet. I promise you'll love it. Okay, here we go. Let's take a deep breath, clear your mind, Jó, én leszek forget Jim. whoever you are, and simply become a person named Jim. I want you to imagine yourself living as Jim, sleeping vagyok. and waking as Jim, Jim vagyok. falling in love and being heartbroken as Jim, Jim vagyok. seizing all of the world's possibilities as Jim, and Jim as vagyok. Jim, watching your dreams crumble into dust. Jim vagyok. Do you feel it deeply? Are you really, truly Jim right now? Yes. If so, then please step forward and press the button. Jim vagyok. Yes! You see? What a thrill! What a rush! That was you! The button described you. Ki mondta a nevemet? Ki mondta a nevemet a gomb? Én vagyok Jim. Jim vagyok. Még egyszer. It hits even harder the second time. If this were the only new feature in the Genial. Stanley Parable 2, it would still be worth the money. Let's take a break from the Jim button. I'm too emotionally drained from all of this personal validation. Personal validation. Én vagyok Jim. Még egyszer. Whoa there, cowboy. Sometimes a person can be too much Jim. Too much I'm Jim. putting the Jim button away. Ne. Otherwise, soon you'll start to lose all sense of who you actually are. Jim vagyok. Jim akartam lenni. Csak egy pillanatra. Soha többet nem lehetek Jim. Give me my button. Give me my Target gift card. Bocsánat. Tök máshol járt az eszem. És nem tudunk erre tovább menni. Elvette a névnyomós gombot. Beindult a zene. I suppose I could allow only people named Jim to play the Stanley Parable 2. Na, hé. Actually save me the work of finishing this feature. Ez így nem. Enjoy new features. Kijavították. The button that says Jim. Legalábbis így nem hazudnak legalább. Epilógus. Free new plus easy achievement. Collectibles. Az kell nekem a collectibles. Oda megyünk. Oda megyünk a collectibles. An epilogue would be fun, wouldn't it, Stanley? Igen. Yes, it would go at the end of the, well, we'll figure that out later. Jó van. Infinite Hall. Azt is megnézzük majd. Collectibles. Hol? Hol vannak a collectibles? Kell a collectibles. Can you find them? Can you find them? Can you find them? Can you... Ekkora ez az ember. Stanley? Collect them all. Collectibles. Erre vártam. Collectibles. Now it's a real video. Most már egy igazi videójáték. Parable 2, you'll run around gathering up these miniature Stanley figurines. And what's truly innovative is that there will be no reward for collecting all of them. I Nincs don't reward. want to stifle the intrinsic joy of watching a number go up.
You simply collect all of them, and then you move the hell on with your unremarkable life. Micsoda poetikus. Gyűjtsd össze mindent, de amúgy nem kapsz érte semmit. Kicsit parák ezek amúgy, ezek a figurényak. Oh! 1/6. Abban a pillanatban Stanley collectible figurína. Figuré. Okay. God, it really is the worst when you collect everything in a video game and then they give you a big fancy reward for it. Absolutely tragic. No, én szeretem, én szeretném. Azt mondja, szar, hogyha adnak érte valamit, hogyha összegyűjtesz dolgokat, de nem szar. És komolyan nem fog adni semmit, amúgy? I actually think the jump circle was a pretty good idea. I'd like to hang on to that for the sequel. Jó. Ennyi. Elfagyott. Elfagyott a jump. Nincs több jump. Hát ez kicsit kiábrándító volt, de mindegy. Na merre menjünk? Hú, annyi új izé van itt. Free, new and easy achievement. Can't believe it's that simple. Na nézzük akkor. Milyen achievementet ad. Ha már a gyűjtögetésért nem ad semmit konkrétan. Get yours right now. Pull the lever, receive your new achievement. No more steps. It just works. Meg kell húzni egy kart. Now here's something special. You remember that broken test achievement that got left in the game on accident? Well, I'm developing a technology to simply give you the achievement. No. Yes. You see, you'll come to this lever, and when you pull it, the achievement will be given to you. It's as simple as that. Tényleg? Megadja az achievementet, hogyha meghúzom? Okay, perhaps I should have clarified. This is technology that will exist. Right Hazudik. now, the achievement is still fully broken. I'm Hazudik. a wizard, Stanley, but I guarantee it will be fixed in the sequel to at last satisfy the hordes of ravenous fans all over the world who have been uproariously demanding this feature. Gamers, we hear you, and I promise it will happen. Promises, promises. Ahogy Jennifer mondta. Hazudik. Konstans hazudik nekem a narrátor. Add ide az achievementemet. Azt mondja, nem működik, csak fog. Majd kijavítja. Kérem. Kérem az achievementet. Nem adja meg. Fuck you then. Ez is csak egy ilyen beeltetés volt. Na jó van. Menjünk tovább akkor. What else? What other exhibits haven't we seen yet? Nézzük meg az Infinite Hall. Hol az Infinite Hall? Van egy olyan cucc. Az mi amúgy egy eleve mi az Infinite Hall? Reassurance Bucket. Ó. Na várjatok egy pillanatot. Vödör. Kell a vödör. Ott az Infinite Hall amúgy. Föl kell menjünk? Köl. Hogy beszélek? Nem tudok beszélni. Kell. Fel kell menjünk? Ja nem, itt van, jó. Infinite Hall. It won't end. A végtelen lyuk. A vödröt is föl fogjuk szedni, de először bejövünk ide és megnézzük, mi az a végtelen lyuk. It just keeps going. Infinity. Stanley, here's an idea that I'm truly fond of. It's never been done before in a video game. This is in fact a hole that you can fall down forever. That's right. Infinite falling. You Really? can fall until the end of time if you like. A stunning leap forward for video games as a medium. But really though? Konkrétan végtelen? Ha ilyen, akkor nem akarok beleugrani, mert akkor megint ki kéne lépjek, és visszajönnöm ide. Csak nem végtelen. Nem csinálják meg, nem?
Hát, one way to find out. You see, isn't it wonderful? One of my more ingenious concoctions, if I do say so. Nagyon csodálatos. Since you've gotten to see the infinite hole, you can press the teleport button to pop back up to the top, and we can continue onward. G to return to surface. Nope. Nem hiszem el, hogy Now, I végtelen. don't mean to be a bummer, but I do recommend you use the teleport button to go back to the top. Nope. Maybe do it on the sooner rather than later spectrum of things. Nope. Végtelen. Én el vagyok. Ha tényleg végtelen? Kíváncsi vagyok a dialogra, mit mond Okay, még. Stanley. I don't know quite how to say this tactfully, but it's possible that I slightly exaggerated the infinite nature of the hole. Is it a very, very deep hole? To be certain it is. It's an extremely deep hole. Végtelen ideig megy a I wouldn't stream. want to say Ennyi. that it isn't an astonishingly deep hole. It is. Is it infinite? Well, that sort of depends on your definition of infinity. 2000 órás From stream. one perspective, Confirmed. The infinite is merely philosophical in nature. It's more of a... Yep. Okay, well, good for you. You found the Tudtam. bottom of the hole. You found me out, Stanley. I'm Tudtam. a liar and a cheat, and you're so clever. Yes. I think the issue Tudtam here eddig is is. just that you're unusually fascinated by falling. What normal person actually wants to fall infinitely? I figured the hole was as deep as anyone would actually need. Don't you put this on me. Maybe you're the problem. Hey. No. Look, things got a little heated there. Vegyél We vissza, both said some things we mert didn't tarkon mean. váglak. Why Akarom don't we mondani, just put all this behind us and agree to just call the hole mostly? rövid végtelen volt, eléggé. If that works for you, then go ahead and press the teleport button to warp up to the top of the hole and we can move on. I'll just be up here when you're ready. Jó van, megyek. Na látod, hogy nem végtelen? Megint hazudott. Mert folyton így kertel. Mindig nagyot mond. Nagyot mondó ez az ember. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Ez egy dalszöveg. Just the two of us. Just the two of us. Na mindegy. Great. Now, I'm very excited to show you even more of my ideas for the sequel. Az volt a magyarázata, hogy nem Infinite az Infinite Hall, hogy nem gondolta, hogy valaki meg fogja várni, hogy Infinite-e. De amúgy, ja, elég rövid volt. Nem tudom, hogy mennyire nehéz ezt így dev oldalról megcsinálni, hogy még hosszabb legyen. Biztos nem egy Ctrl-C, Ctrl-V. De mindegy. Attól függetlenül élveztem a zuhanást a végtelen lyukba. Nem hittem volna, hogy ilyet valaha mondok, de jó volt. Nem működik ez a achievement. A vödör. Hol a vödör? Kell a vödör. Volt egy rész a játékban. Reassurance bucket. A vödör. Kell nekem a vödör. Volt egy rész a játékban, ami azt mondta, hogy nem mehetsz be vödörrel. A common complaint of Oda be the akarok Stanley menni vödörrel. was that it was confusing and paradoxical, that it engendered a chaotic sense of reckless despair in those who played it. Well, I'm happy to say that after much consideration, I've engineered a clever solution to this fundamental problem with the game. It's the Stanley Parable Reassurance Bucket. You see, Stanley, anytime you're holding the bucket, a sense of calm and ease will fill your mind and your heart. It's true. As long as you hold on to the bucket, the many disorienting contradictions of the Stanley Parable will feel perfectly normal and perhaps even comforting. You may even come to long for the gentle embrace of jarring cognitive dissonance while the bucket is in your arms. And to be honest, it's a much more convenient solution for me than actually redesigning the game to be less uncomfortable. Can you imagine what a pain in the ass that would be? Yes, the bucket is the perfect solution. A vödör Give it a try. a tökéletes megoldás. Mert sokaknak confusing ez a játék, nagyon bonyolult, és kellemetlen érzést kelt ez az emberekben.
és ahelyett, hogy átírták volna az egész játékot, létrehoztak egy ilyen vödröt, ami megnyugvást hoz az embernek. A vödör megnyugvást hoz, nem tudtátok? És a vödör, hogyha aki tartja, használójának örök nyugalmat biztosít, és reassurál arról, hogy minden rendben lesz. Mi volt ez a Joker laugh? A glow of comfort, even in the face of crushing despair, must already be sweeping through your body. Én érzem In amúgy. fact, can I say that I do believe the bucket lends you an air of charisma as well? Köszönöm I szépen. think that just holding it has made you the slightest bit more attractive as a person. The benefits of Micsoda buckets komplimentek. go on and on, don't they? All this and more await you in the Stanley Parable 2. Wow. Micsoda? Hát amúgy érzem az erőt, meg a nyugalmat, amit az a vödör biztosít nekünk. Most majd nálunk van. Esküszöm. Does anyone give out awards for most enjoyable bucket in a video game? That really should be an award if it isn't already. Mindenképpen. Mindenképpen kéne egy ilyen achievement. Vagy díj. Most enjoyable bucket in a video game. Nem is értem, hogy miért nincs még. Itt már voltunk egyébként? Ez az epilógus. Ide akartunk bemenni. De mi az a no screenshots? Nézzük meg ezt. Whole new office. Please no screenshots. Red is the new orange. Mivel nyomok egy... Oké. Ez a hang a játék része. Azt hittem elbaszolott a fülesem. Oké. Aki ismeri ezt a hangot, azt tudja, hogy mit jelent. Basz meg. Szopott a játék. Szopott a játék. Amúgy mivel? Várjatok már. Azt akartam kipróbálni. Mi az, hogy no screenshots? Most, ha itt csinálunk benne egy screenshotot, várja. Nem történt semmi. Jó. Akkor megyünk tovább. Okay, I'll be honest, I haven't yet decided on this one. I think that in the new version, the office could use a bit of decoration, like balloons. Decoration. But I'm undecided on Get Well Someday and Happy 12th Birthday. Which would you go with? Oké, Adri, köszi szépen, hogy itt voltál. Köszi. És további szép napot neked, meg hetet, meg hétvégét. Mi van? Azt mondta, hogy szeretne... itt vannak. Szeretne dekorációt bevezetni így az irodába, de nem tudja eldönteni, hogy ez legyen, Get Well Someday, vagy boldog 12. Születésnapot. Stepniece. Get Well Someday. Kék vagy fehér legyen? Mit tudom én? Fehér. Ez ilyen pozitív, ilyen általánosabb pozitív üzenet. You know, sometimes when you solicit another person's opinion, it makes you realize that you knew which one you actually really wanted all along. Happy 12th birthday, step-niece, it is.
megkérdezed, hogy mit akarunk, és nem azt választja. Egyre kevésbé tetszik nekem ez a narrátor hozzáállása. Or actually, maybe I should have gone with... No. No, I've made my decision, we're moving on. Na most döntsd el, hogy mit akarsz. Hogy néz ki ez a kék eleve? Fúj! Fehér kellett volna. Nem hiszem el ezt a narrátort, komolyan mondom. Hagyjuk már. Oké. Na nézzük, mi nem volt még. Erre mi van? Ja, semmi. Fal. Exit. Arra van az exit. Akkor arra még nem megyünk. Amúgy itt egy map. Lower level. Oké. Jöjjünk el erre. Most már tartjuk a vödröt a kezünkben. Ja, erre is csak egy no screenshot cucc volt. Jó. Akkor ezt a felét így letudtuk. Nem? Szerintem. Átírták az Infinite Hall-t Mostly Infinite Hall-ra. Fine. It ended. Figyelj. Muszáj. Na nézzük akkor. Jól néznek ki ezek a dizájnok. All right. Have you seen everything you wanted to? Ready to move on now? Mostly. Fogjuk rá. No screenshots. So, Stanley, what do you think? Do you like all of the new features? Yes, I know it's not exactly clear yet how exactly these features will come together as one single coherent video game, but I can feel it in my soul. It's going to work. Figyelj. There's definitely a good game in there somewhere. Én szétadom. Let's do an experiment. Szétadom a Stanley Parable I'll use these 2-t. new features together, and we'll see whether or not it coheres into a meaningful gameplay experience. Most összerakja az a feature-öket. Are you ready? Here it is. I give you the Stanley Parable 2. Mi volt ez a fingó hang? Well, I mean, there's potential here, right? It's sort of... Okay, never mind. Ott egy figurine. Hold on. Let me do a different arrangement. Collectibles. Okay, yes. Nem nagyon állt össze. Much better. I feel good about this. Here we go. Version 2. Who am I kidding, Stanley? This isn't a coherent video game at all. It's a lot of gags. And I do very much enjoy creating gags, but they don't add up to anything. I wanted more than anything to create a sequel that would capture all the magic of the first game. I wanted fans to love it. No matter how good these gags are, they won't stand on their own. They would need the structure and the gameplay of the original. Wait. Maybe that's it. I can take the original Stanley Parable and simply, well, insert a few of my new features into it. Tastefully, of course. With respect. With care for the vision and integrity of the original game. Would it possibly work? I suppose it could. But it would need a really, really tremendous title screen. A title screen that says with bold and uncompromising conviction, "This is the Stanley Parable 2. Let me see if I can whip something up. All right, perfect. Na várjál, most... Go ahead. Take a look. Most meg fogja változtatni a title screen-t is. Beszarok. Nem. És megy a cinematika háttérbe. Wow. Wow. És azt nem mondtam, most kilépek. Akkor ez lesz a title screen innentől? Meg kell nézni. Meg kell nézni.
What time is it? 4:05. Does anyone really truly know? Mi az az idő? Of course they don't. Nobody knows anything. You and I don't even know each other, but like strangers. I'll just sit at the game setting, so just go. It's just what I do, like a day job. And now the job is over. There's no more information for me to gather. I've collected all the data on you that I can. Nincs mit összeszedjen, milyen adatot többet rólunk, mindent összeszedett. And I still don't really know you. De még mindig nem ismer. And you don't know me. Neither of us know what time it is. I guess some settings are just unsettable. But if I'm being totally honest, the clock doesn't do anything in the game anyway. Ja, amúgy ez elgondolkodtam ezen, hogy valamit csinál amúgy az óra, vagy valamire jó, nem. You won't have me here when the game starts next time, but that's okay. Nem lesz itt most már a menü narrátor, mikor legközelebb indítjuk. Aww. Video games were meant to be played alone. Mondd ezt a nézőknek. You like being alone, don't you? That's maybe the only information I really learned about you. Well, it's time for me to leave. There's still one more setting that we need to adjust, but it may take a little time before I'm ready for that. It's not really in my job description, but that's okay. Perhaps you'll see me again if you can find me. Talk soon. What? És az a title screen. És innen folytatódik a játék. Beszarok. Ez kész. Ez kész az a játék, srácok. Jó van. Szerintem úgy innen fogjuk folytatni legközelebb. Elértük. Elértük ezt. Ez már egy achievement önmagában, hogy Stanley Parable 2, és nem Ultra Deluxe. Átneveztettük a játékot konkrétan. Zseniális. Nem tudok mit mondani. Zseniális. Innen fogjuk folytatni. Valószínűleg hétfőn egyébként. Szétadom. Totálisan. Számítottam egyébként rá, hogy valami, hát nem is tudom, hogy mondjam, grandiózus lesz ez a játék. Így önmagában is. Azt nem tudtam, hogy mennyire, de én nem csalódtam így első játszásra, úgyhogy remélem ti sem, remélem élveztétek annyira, mint én legalább. Folytatni fogjuk szerintem mindenképpen, megnézzük, hogy milyen rejtelmeket tartogat még számunkra. Ez a Stanley Parable 2 most már. Aztán ja. Várjuk. Tűkön ülve várjuk. Addig meg legyetek jók, legyetek pozitívak. Legközelebb találkozunk. Szevasztok, srácok!